Nagyon sok szeretettel üdvözlök mindenkit, ez itt a székirodalom blog és az Alsó.hu tudástárának közös videója. Ebben a rendhagyó epizódban a Csalók közé Alsó.hu Bantérjú tagjainak közre működésével és a Múli Cinema segítségével egészen profi keretek között nézhetjük meg, hogyan is néztek ki a 14. század első felének bárbajai. Bemutatunk különféle törtechnikákat a korból, és rátérünk a korszak egyik legnagyobb újítására, a már két kézzel is forgatható hosszúkardra. A hosszúkard művészetének alapjait szeretnénk bemutatni, tehát alapállásokat, az azokon indítható támadásokat, és természetesen senki se féljen, hiszen bármelyre is sor kerül majd. Történelmi regényeimben mindig is maximálisan törekedtem a hitelességre, és az Alsó lapjaim a Csalóközi Alsó Károly Bandériumnak köszönhetően már a bármelyokat is a lehető legautentikusabban tudtam ábrázolni. Mint az imént említettem, lovagjaink a kor 14. század egyik titokzatos fiómester Johannes Lichtenauer tanításait követve sajátították el a hosszúkardívás művészetének alapjait, és én is igyekeztem ezeket a mozdulatsorokat a regénybe átültetni. Ököl, eker, bolond, tető. Ennek a törekvésnek az egyik legékesebb példája az Alsók második részében a Lánkvart a délben olvasható, mégpedig abban a jelenetben, amikor Károly Robert király és egy meg nem nevezett új vitéze egy barátságos párbaj során összecsapnak a Temes partján. Valójában ez csupán 2-3 mozdulat, de az a helyzet, hogy ez az autentikus, nem pedig az, amikor a filmekben különféle pörgésforgásokat, ugrásokat mutatnak be. Tehát ez egy teljesen autentikus mozdulatsornak tekinthető, most pedig a Bandérium két lovagja, Imre és Péter lovag segítségével megnézzük, hogy hogyan is nézhetett ki ez a jelenet, amit én leírtam Károly Robert király szerepét. Imre játsza, a rátámadó Kun, ő pedig Gerő Péter hadnagy lesz. Lássuk, hogy hogy nézhetett ki ez a mozdulatsor. Tehát Péter, aki jelenleg a Kunt alakítja, tetőből, tető alapállásból kíván lesújtani a királyra, király fölveszi a bolond alapállást, és először lassítva megnézzük, hogy miközben tetőből lezúg a kard, a király épp csak odaiből cinti a kardot, az ellenfél fengét is, pofon vágja a másikat, most egy kicsit gyorsabban nézzük meg, hogy ez mennyi. Ez tulajdonképpen ennyire gyors mozdulatsor, és most nézzük meg teljes sebességgel. Tehát az a bő két oldal, ami a regényben szerepel, az tulajdonképpen csak ennyi. A kornak a közvélekedéssel ellentétben valójában nem is a kard, hanem a tőr volt a legelterjedtebb fegyvere, tőre gyakorlatilag boldog-boldogtalannak mindenkinek volt. És a 14. században, a 14. századból nem csak hosszúkart vívás maradt ránk kódexek lapjai, nem csak ezeknek az alapjai, hanem különféle törtechnikák. Egyrészt olyan is, hogy puszta kézzel hogyan lehetett a törtámadást kivédeni, másrészt pedig, hogyha az ellenfélnek is volt a kezében egy tör, akkor hogyan lehetett visszavárni. Ilyen technikákat fogunk most megnézni. Elsősorban természetesen a hosszú kardvívást, a hadnagy és a kapitány egymás ellen küzdenek, hajrá! Az egyik személyes kedvenc fegyverem ebből a korból az egykezes kardból kialakított úgynevezett falchion, mely egy nagyon probális eszköz, leginkább a mai macsetékre emlékeztet, és amely nem arra volt, hogy nem arra használták, hogy szép művészi vívásokat mutassanak meg vele, hanem egy ilyen drabális kis tömegoszlató eszköz. Ennek a használatát mutatja be Bandériumunk fegyvernöke Czímer Zoltán, ellenfele pedig hosszú karddal Gerő Péter hadnagy lesz. Thank you.
folyamatosan elhagyó videója. Remélem, hogy hasznosnak találtátok és tetszett.